Sziasztok! Az utóbbi időben több gyártónak a kínálatában is megjelentek a bringás radarok, és nekem is már egy ideje piszkálja a csőrömet egy ilyennek a beszerzése, illetve kipróbálása. Tőletek is kérdeztem a Navihood L2-es teszt videó alatt, hogy kinek milyen tapasztalatai vannak ezekkel a kütyükkel kapcsolatosan, és az indexkép alapján már nyilván nem titok, hogy a Magishine is beszállt ebbe a szegmensbe, és piacra dobták a Simi R300 névre keresztelt lámpa, illetve radar kombójukat, úgyhogy ebben a videóban most nézzük meg, hogy mit tud ez az R300-as. Ha valaki nagyon szemfüles volt, már erre a lámpára egyébként rápillanthatott egy-két Eurobike-on készült videóban, ami a Magishine-nak az oldalára is felkerült. Nem lehetett róla túl sokat tudni, de csicseregtek már róla a madarak. A lámpa a szokásosnál egy kicsivel igényesebb csomagolásban érkezik. Maga a készülék háza az felül fém, alul pedig műanyag konstrukció, és IPX6-os vízállósággal rendelkezik. Nem egy pehelykönnyűs konstrukció, 103 grammot nyom, de az üzemidőnek, illetve ennek a félig fém készülékháznak ugye ez az ára. A radarban egy 3350 mAh-órás aksi kapott helyet, amit egy USB-C porton keresztül letethetünk. A radart egy negyedfordulatos tartóval tudjuk rögzíteni a nyeregcsőre, amihez jár egyébként egy hézagoló gumi, amivel aeron nyeregcsövekre is tudjuk rögzíteni ezt a kütyüt. A tetején két gombot találunk, a lámpa és a radar funkcionalitás külön és együtt is működik, és ezek külön kapcsolhatóak. 10 és 160 km/h közötti sebességkülönbséget képes érzékelni, 0-tól 140 méteres hatótávolságig maximum. A hatótávján belül pedig maximum 8 darab különálló járművet tud érzékelni. Ami a lámpa funkcionalitását illeti, egy elég erős 300 lumen fényerejű lámpát kapott, ami jelenleg a piacon kapható radarok közül úgy tudom, hogy az egyik legerősebb fényerővel rendelkezik, illetve a két oldalán is kapott egy-egy LED csíkot, amivel az oldalirányú láthatóság is jelentősen meg van növelve. Üzemidejét tekintve is eléggé izmosra sikeredett, csak radar módban 26,3 óra az üzemideje, és hogyha a radar és EcoFlash módban használjuk, akkor pedig 24 óra üzemidőt tudunk belőle kipréselni. A lámpa rendelkezik mozgásérzékelő funkcióval is, tehát hogyha megállunk, akkor 5 perc múlva ilyen pihenő üzemmódba kapcsol, és ha újra nyeregbe pattanunk és mozgásba lendül a bringa, akkor újból bekapcsol a radar és a lámpa, ezzel is kímélve az akkuüzemidőt, valamint ebben is benne van a Magishine-nál már alkalmazott Pelotosync funkció, ami a hasonló rendszerrel rendelkező lámpáknak a villogását, azt összeszinkronizálja, és így egy jelentősen jobban látható fényt fog kibocsájtani az egész csapathaladás közben. És ha már idáig eljutottál a videóban, akkor arra kérnélek, hogy nézd meg a videót egészen a végéig, ezzel tudod leginkább támogatni a csatornát a működésben, illetve, hogyha még nem vagy feliratkozva, de szeretnél ilyen és hasonló tartalmakkal találkozni, akkor nyomj a feliratkozás gombra. A forintosított áráról nincs értelme igazából beszélni a folyamatos árfolyamváltozások miatt, de a videó leírásában találsz egy linket, és arra kattintva meg tudod nézni a jelenlegi árát, illetve ott azon keresztül meg is tudod vásárolni ezt a radart, és találsz egy kuponkódot is a leírásban, amit erre is tudsz használni. Na de beszéljünk egy kicsit arról, hogy vajon mi értelme is van ennek a radarnak, illetve lámpának, vajon ez is csak egy újabb felesleges kütyű a bringán, vagy ténylegesen biztonságosabbá teszi az eljutást A-ból B-be. Sokan úgy vélekednek erről a kérdésről, hogy ez igazából egy drága tükör a bringán, de én egy kicsit máshonnan közelíteném meg ezt a dolgot. Én nem onnan közelíteném meg, hogy tükör vagy ez, hanem igazából a kettőt egy kiegészítő megoldásnak találom. Ha onnan indulunk ki, hogy mi az előnye a tükörnek, ugye a tükörbe belenézünk, és hátrafelé látjuk, hogy van-e mögöttünk olyan, ami a haladásunkat esetleg veszélyezteti, jön-e autó mögöttünk, kamion, busz, akármi, bármi. Igen ám, de ez csak akkor igaz, hogyha ténylegesen belenézünk a tükörbe, és nem állandó jelleggel fogjuk a tükröt nézni. Ezzel szemben a radar az folyamatosan figyel hátrafelé, és jelzi neked, úgymond triggerelve téged, hogy nézzél bele a tükörbe, vagy nézzél hátra, mert valami közeledik feléd. Ráadásul a radar az lényegesen hamarabb fogja jelezni neked a közeledő autót, illetve járművet,
mint hogy te azt mondjuk füleddel meghallanád. Haladás közben elég nehéz meghallani egyébként a mögötted érkező járművet, főleg a mai világban, amikor egyre jobban elterjednek az elektromos autók, amik még kevesebb zajkibocsátással rendelkeznek, úgyhogy ebből a szempontból is úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog. De ha csak egy veszélyes vagy váratlan forgalmi szituációt sikerül elkerülni, és sikerül elkerülni egy balesetet, abból adódóan, hogy a radar időben szólt, és hátra tudtam nézni, el tudtam kerülni mondjuk egy veszélyes manővert, akkor onnantól kezdve én úgy gondolom, hogy az erre költött pénz az nem volt elherdált forint. Na és akkor nézzük meg, hogy mit produkált a készülék a használat közben a tesztek során. A készülék ANT+ és Bluetooth kapcsolatra képes. Jelenleg még nem jött ki hozzá a mobil applikáció, amivel mobiltelefonnal is össze tudjuk csatlakoztatni, úgyhogy ezt nem volt szerencsém kipróbálni. Ugyanakkor a teszt során 3 különböző készülékkel párhuzamosan próbáltam ki. A Brighton S500, a Navihood L2, illetve a Garmin VivoActive 4-es okosórámmal próbáltam ki. Mind a 3 készülékkel csont nélkül sikerült párosítani, és nem volt semmilyen signal drop, vagy nem volt olyan, hogy elvesztette volna valamelyik a kapcsolatot, úgyhogy ebből a tekintetből teljesen korrekten működött a készülék. A bekapcsolást követően jelzi a készülék, hogy csatlakoztatva van hozzá a szenzor, és azt is jelzi egyébként, mivel egy radar, egy biztonságtechnikai eszközről van szó, az S500 legalábbis így volt, hogy elvesztette a kapcsolatot a radarral, tehát hogyha kikapcsoljuk a radart, akkor azt is fogja jelezni a készülék. Az ANT+ kapcsolat előnye még az is, hogy egy radarhoz akár több ember is csatlakozhat, tehát hogyha mondjuk egy családként vagy egy kisebb csoportként haladunk, akkor az utolsó embernél elég, hogyha van egy radar, a záró embernek a radarjára pedig a hatókörön belül lévő, nyilván az ANT+ hatókörén belül lévő többi GPS eszközzel is kapcsolódni lehet, és ők is látják, hogyha esetleg mögöttünk egy autó közelít. A radar az érzékelés során nem tesz különbséget méretileg a közeledő járművek vagy tárgyaknak a mérete szerint, tehát teljesen mindegy, hogy egy futó, egy bringás, egy autós, egy kamionos, egy busz közelít felénk, ugyanúgy egy darab pöttynek, illetve egy darab járműnek fogja jelezni a készülék. A futót is ugyanúgy kijelezte, tehát egy álló bringa mellett elfutó embert ugyanúgy kijelzett a készülék, úgyhogy az érzékelés ilyen szempontból szerintem teljesen jó. Mint mondtam, a radar egyszerre több jármű közeledését is képes érzékelni. Az én esetemben ez maximum 4 járműre volt igaz. Ez nyilván attól is függ, hogy milyen szöget zárnak be egymással az autók, illetve magával a radarral kapcsolatosan milyen síkban mozognak ezek a járművek. Fals pozitív jelzés az nem történt, tehát nem volt olyan, hogy nem volt mögöttem senki, és mégis csipogott volna a készülék, hogy van mögöttem valaki, illetve hogyha egymás seggében mentek az autók, akkor is egy járműként jelezte az autókat, de addig nem jelzett zöld lámpát, amíg az utolsó autó az el nem haladt mellette. A Garmin VivoActive 4-nek a logjában egyébként érdekes adatokat is ki lehet nyerni, tehát hogy hány autó haladt el mellettünk, illetve a hozzánk viszonyított relatív sebessége az autóknak, hogy mennyivel mentek el mellettünk. Ez később visszanézni érdekes lehet, illetve olyan szituációkban lehet ez még hasznos, hogyha tényleg valakit lesodornak az útról, és mondjuk egy autó nagy sebességgel száguldott el mellettünk, hogyha van valakinek erről a kameraképe, illetve ezzel is alá tudja támasztani, akkor az valamilyen szinten jó lehet egy esetleges ilyen peres ügynél. A lámpa fénnyel is reagál a mögöttünk közeledő járműre, és intenzívebb villogással igyekszik felhívni a hátunk mögött közeledőnek a figyelmét arra, hogy mi közlekedünk itt előtte, úgyhogy ez is egy tök jó feature, és amikor elhalad mellettünk a jármű, az autó, bármi, akkor utána a fény az visszaáll az eredeti beállított módra. A teszt során kíváncsi voltam rá, hogy ténylegesen milyen távolságból képes érzékelni a radar a közeledő járműveket, úgyhogy ehhez a teszthez én kinéztem egy kevésbé forgalmas útszakaszt, és ott egy kereszteződéstől számítva kimértem egy 155 méteres távot, ezt GPS segítségével mértem ki, és itt kezdtem el figyelni, hogy vajon az útra bekanyarodó autókat vajon mikor jeleníti meg a Brighton, ahhoz képest, hogy megjelentek igazából a kereszteződésben, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez a 140 méter körüli
mérési maximum, ez közelít a valósághoz. Nyilván centivel ezt nem tudtam lemérni, de onnantól, hogy én 155 méterre voltam a kereszteződéstől, durván olyan 15-20 méter körül kezdte el jelezni a Brightonom, hogy bizony egy autó érkezik felé. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez pariban van azzal a leírással, amit a Magician küldött ehhez a kütyühöz. Amit tapasztaltam még a teszt során, és amit még érdemes szem előtt tartani a használat közben is, hogy a radarnak a látószöge az elég széles ahhoz, hogy akár két sávon keresztül is érzékelje a közeledő járműveket. Így simán benne van a pakliban, hogyha egy autós forgalomtól elszeparált bringaúton haladunk, ettől függetlenül még az autóúton haladó autókat is fogja jelezni a kütyű. Hogyha ez valakinek nem komfortos és zavaró, akkor ebben az esetben nyugodtan ki lehet kapcsolni a radar funkciót, és a lámpa funkció ugyanúgy működhet tovább. Tehát ez is az egyik előnye annak, hogy két különböző gomb van rajta, amivel tudjuk szabályozni a radarnak, illetve a lámpának a működését. Azt pedig, hogy a lámpában éppen működik-e a radar, azt vizuálisan is tudjuk ellenőrizni, ugyanis amikor bekapcsoljuk a lámpát, akkor körben egy kis futófény fut körül, a központi LED körül, így azt is meg tudjuk mondani, hogy most ez éppen a radar része működik-e vagy sem. Így az első tesztek alapján nagyon meggyőzőnek tűnik ez a Simi R300-as lámpa, illetve radar, és egy nagyon hasznos biztonsági kiegészítőnek tartom. A hosszú távú teszteredményekkel majd fogok jönni, hogyha van bármilyen pozitív, negatív, azt majd fogom nektek mondani. Úgyhogy ez a bemutató videó most ennyi lett volna erről a Simi R300-as radarról. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!